Most igen, látható, a GDPR a rendőrséget sem kiméli. Alapvetően hozott rengeteg hasznos dolgot magával a GDPR, és jó néhány dolog túl lett lihegve. Az egyik fontos dolog, ami itt is konkrétan történt, ugye a pendrive eltűnt, a rendőrség pendrive eltűnt, majd utólag bár előkerült, de ez adatvédelmi incidensnek számított, és éppen ezért ezt be kellett jelenteni. És hát igazániból ezért kapta az 5 millió forint bírságot a rendőrség. Ráadásul, hogyha adatvédelmi incidenst jelentünk be, akkor azért azt mindig kockáztatjuk, hogy kicsikét jobban a körmünkre néz a NAI, és azt igazániból senki nem szeretné, hogy a körmére nézzenek. Mindig lehet találni valakinél valamit, nem megfelelő szabályzatok, adatkezelés, tehát igazániból addig jó, hogyha nem csesztet minket a hivatal, azt se tudja, hogy létezünk. Most éppen amiatt egy pendrive elvesztése miatt bejelenteni egy adatvédelmi incidenst, az kellemetlen, mert magunkra húzhatjuk a vizes lepedőt. Természetesen, ha nem jelentjük be a pendrive elvesztését, és kiszivárodnak a személyes adatok, és ne felejtsük el e-mail cím, telefonszám, ezek mind-mind személyes adatok, még nagyobb balhét kapunk, hiszen kapunk egyszer az adat elvesztéséért, és azért, hogy nem tettünk eleget az incidens bejelentésének. Tehát igazániból nem az a megoldás, hogy megpróbálunk elsúnyogni egy pendrive elvesztését. Én ugye az ügyfeleknek is mindig mondtam már, hogy hordozható gépek esetében, lásd például laptop, titkosítunk, igyekezzünk rendszer szintű titkosítást használni, mobiltelefon szintén, és ez a pendrive-ről is igaz, hogy titkosítsunk. A titkosításnak két őrült nagy előnye van. Valóban kapunk egy biztonságot, tehát elveszítjük az eszközt, bár szomorú, hogy nem lesz meg a laptopom, de legalább idegenek nem férnek hozzá az adatokhoz, vagy a pendrive-on. A másik óriási előnye, hogyha az eszköz kellően megfelelő biztonsággal volt titkosítva, akkor nem kell incidens bejelentést tenni. Azaz, hogyha a rendőrség pendrive-ja titkosítva lett volna, és úgy hagyják el, nincs incidens bejelentés, nincs botrány, nincs 5 milliós bírság, és hát nincs az a vicc utána, hogy ja, mégis megtaláltuk, de már akkor is ki kellett fizetni. Mondja. Felteltek egy kérdést az ilyen naív embereknek a... Vagy lehet, hogy ez csak az én hülyeségem. Hogyha mondjuk elhagysz egy titkosított pendrive-ot, nem jelented be, de mondjuk feltörik, és megszerzik adatokat, akkor mi van? Az egy jó kérdés, az már megint egy másik ügy lesz, hogyha ezek az adatok kikerülnek, de ha megfelelő titkosítást használsz, akkor nem fogják tudni feltörni. Nincs olyan titkosítás, ami feltörhető? Hát van egy csomó titkosítás, ami feltörhető, de van olyan is, ami nem feltörhető. Egyáltalán 100%? Jelenlegi technikai körülmények között valószínűleg nem. Ilyet fogok majd én is ajánlani egyébként. Na most visszatérve arra, tehát a megoldás az, hogy megfelelően titkosítós eszközt kell használjunk, és akkor nincs ez a probléma, elhagytuk, nem kell incidenst bejelenteni. Ugye egy laptop esetében is van több különböző lehetőség, de most nem a laptopokról szeretnék beszélni, konkrétan ezügyben a pendrive-ról, tehát ha már mindenképpen hordozni szeretnénk az adatainkat egy pendrive-on, akkor az első legfontosabb dolog ugye az, hogy azt szeretnénk, hogy ez ne szivárogjon ki. Tehát sosem olyan adatot hordozunk, ami egy példányban van meg azon a pendrive-on, ugye? Ezt kérdezem, meg remélem mindenki így is gondolja. Tehát az a példány legalább még 2-3 másik helyen megvan, csak éppen átvisztjük a pendrive-val egy másik helyre. Úgyhogy először is az első legfontosabb, hogy ne csak egy példányban legyen meg. Pendrive-ok titkosságának a létrehozására három lehetőség van. Az első kettőről csak gyorsan mellékesen említek egy pár dolgot, hiszen ez a videó ez nem a szakmabelieknek szól, hanem a számítástechnika mindenkinek kategóriába, tehát minden felhasználó számára. És a harmadik, legegyszerűbben kezelhető dolgot fogok majd részletesen bemutatni. Tehát három lehetőség van. Egy, használunk valamilyen titkosító szoftvert, tehát egy programot, és egy kutyaközönséges pendrive-ot használunk, azt bedugjuk a gépbe, a gépen fut valamilyen program, és ezzel a programmal titkosítjuk a pendrive-ot. Ez lehet ingyenes program, lehet fizetős program, lehet akár az operációs rendszer része, Windows például a Pro verzióban lehetséges, a Windows 7 Pro-ba itt is, ami hát nem itt van, tök mindegy, ott van. Tehát lehet, vannak beépített titkosítási lehetőségek. Ezekkel egy probléma van, hát a fizetős az, hogy pénzbe kerül, a másik, hogy egy része bonyolultan és nehezen kezelhető, átlag felhasználótól nem elvárható, hogy tudja kezelni. Adott esetben a gépen, ahova átvisszük a pendrive-ot, ott is föltelepítve kell lennie,
Tehát nem biztos, hogy azon a gépen fönt van, és különböző rendszerek között sem biztos, hogy sikerül átjárást biztosítani. Tehát én még egy Windows-on eltitkosítom a pendrive-ot, azt egy macOS-en, egy Linux-on, korán sem biztos, hogy tudom használni. Úgyhogy ezt a dolgot ne beszéljük tovább. Én azt mondom, hogy nem ez a feltétlenül legjobb megoldás a pendrive titkosítására, de tudjunk róla, hogy van ilyen, hogy kutyaközönséges pendrive-ot használunk titkosító programmal. B-verzió. Olyan pendrive-ot használunk, ami úgymond föl van már készítve a titkosításra, van rajta egy saját szoftver, amit a gyártó mellékelt hozzá, ezt nem kell igazániból telepíteni, a pendrive-ról meg tudjuk futtatni, fut az adott gépen, és gyakorlatilag az a program végzi a ki- és betitkosítást a pendrive-on. Itt megint fölmerül mondjuk az adott platformok közötti hordozhatóság, tehát ezek a programok legtöbbször csak Windows alatt működnek, tehát még egy Linuxos gépre ilyet átvinni nem nagyon lehet. Nem feltétlenül javaslom ezt a megoldást sem. A harmadik lehetőség a teljes hardveres eszköz, ahol a pendrive nem igényel semmilyen szoftvert, hanem a kititkosítás, tehát a titkosítási jelszó beírása, kioldás, feloldás, mind a pendrive-on történik, innentől fogva azt a pendrive-ot bedughatjuk Windows-ba, Linux-ba, macOS-be, bárhova, tök jól fog működni, nem igényel semmilyen szoftver telepítést, és nem igazán igényel egy régi, egyszerű buta telefonnál, nyomó gombos buta telefonnál nagyobb bonyolultságú szakmai tudás. Ez természetesen a legdrágább megoldás, de ez szerintem a kezelés szempontjából legegyszerűbb. A titkosítás, amire figyeljünk, ha ilyen eszközt szerzünk be, hogy legalább AS256-os titkosítást tudja. Ez egy megfelelő titkosítás, ha ilyennel van titkosítva az eszközünk, nem kell incidensbejelentést tenni. Én rendeltem egy ilyen eszközt, ez egy 16 gigás pendrive, mutatom így a csomagolásában. Ez pontosan ezt tudja, AS256-os titkosítást, és nem igényel semmilyen szoftver telepítését sem a gépen, sem pedig a futtatásához nem igényel. Magát, ha pendrive-ot megnézzük, kibontjuk, ezt itt meg is tehetjük akár. Én már kibontottam, tehát ennyi az egész. Van hozzá egy kis cetli, és van hozzá egy nagyon egyszerű leírás, ebben csak az alapok vannak benne, több nyelven. Hogyha az alapoknál többre vágyunk, és van több lehetőségünk, akkor a weboldalon kell megnézni a manuált. Magáról először erről a konkrét pendrive-ról egy pár szót. Ezek a hardveres titkosítású pendrive-okon általában van egy billentyűzet. Ez a legolcsóbb pendrive volt, úgyhogy ezen egy ilyen nagyon-nagyon picike gombok vannak, úgyhogy ilyen nagyközi embereknek nehéz picikét nyomkodni. Perry Pipernek biztosan könnyebben működnének a gombok megnyomásai, de akinek nagy keze van, egy picikét így kell féloldalasan nyomkodni. De van olyan, ami nagyobb billentyűzet van természetesen, de az ennél drágább. Ez a legolcsóbb ilyen pendrive volt. Vannak egyébként egyéb tulajdonságai is. Például ütésálló, ezt így megmutatom. Hát itt szépen ugrál, egy ilyen gumírozott, nem nagyon éri sok mindent, tehát széttörni nem tud, beugrál ez mindenhol, elugrik mindenfelé. Illetve, hát valamilyen szinten vízálló, nem írtak rá mélységet, hány méterig vízálló, úgyhogy én ezt a funkciót nem teszteltem, de valamennyire vízálló. Természetesen mi nem ezért vettük, hogy vízálló legyen, hanem azért, hogy használjuk. Ha egy picikét közelebb jövünk, ugye levesszük a kupakját, itt lehet látni, itt van maga az USB csatlakozó, egy ilyen védőkupak alatt. Látunk rajta kettő ledet, egy zárt és egy nyitott lakatnak való ledet, egy kulcsot, illetve a billentyű kombinációt. Ez a lámpa, ez kéken világít, ha be van dugva a pendrive valahova, aktivitást érzékel, és gyakorlatilag a lakat jelzi, hogy a pendrive úgymond nyitva van, vagy csukva van. Alapból üresen kapjuk, nincsen beállított jelszó rajta, de utána föl tudunk vinni rá egy jelszót, és csak azzal a jelszóval nyílik. Meg is mutatom. Hogyha megnyomom a lakatot, akkor itt elkezd villogni a piros, és várja, hogy beírjuk a PIN-kódot. Hogyha beírok én most egy rossz PIN-kódot, szándékosan, véletlenszerűen valamiket megnyomok, és megnyomom újból a kulcsot, akkor értelmezi, és bizony piros színt kaptunk, tehát ez a pendrive zárva van. Ha a jó kódot írom be, és ezt most elárulom nektek, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, még egyszer megnyomom, zöld lett, ezért ez nyitva van. Ilyenkor lehet használni a pendrive-ot, és mindjárt ezt megnézzük működés közben is. Úgyhogy itt fogok egy ilyen számítógépet, ebbe fogom bedugni. Még egy dolog. A pendrive-ban van egy nagyon picike akkumulátor. Ez működik akkor is, ha le van merülve.
a pendrive, csak akkor az USB-ből kapja az áramot, tehát akkor úgy kell beírni a kódot, hogy be van dugva, ami elég macerás. Ha viszont van benne feltöltve az akkumulátor, ez be van építve, akkor itt nyugodtan benyomkodom, majd bedugom. Ahogy kihúzom az USB-ből, újból zár a pendrive, tehát újból be kell írni a kódot. Ha nincs feltöltve, akkor vagy bedugjuk és hagyjuk töltődni, vagy bedugjuk és itt kell nyomorkorászni a kódot, úgyhogy egyszerűbb, ha fel van töltve, megvásárláskor üresen érkezett. Most ezt meg fogjuk nézni működés közben, tehát fogom, megnyomom a lakatomat, beírom, hogy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, megnyomom újból a kulcsot, zöldre váltott, és bedughatom ide a pendrive-ot. Így bedugtam a pendrive-ot, elkezdett villogni, és megjelenik nálam itt a pendrive a képernyőm, és ki tudom listázni a tartalmát. Jelen pillanatban egy ilyen Técsi nevezetű fájl van benne, hogyha belemegyek, akkor itt láthatom, hogy Hello Tanya Channel. Tehát ez a fájlnak a tartalma. Ugye ezt simán ki tudom adni, mint egy kutya közönséges pendrive lenne. Kihúzom. És ha most visszadugom újból a pendrive-ot, tehát hogyha fel volt oldva, ha most visszadugom újból a pendrive-ot, akkor azt fogjuk látni, hogy nem jelenik meg itt nálam, tehát üres, mintha nem lenne bedugva, és ha megnyomom a kulcsot, akkor látjuk is, hogy pirossal fogja jelezni, tehát azt jelzi, hogy lakat. Tehát nem lehet azt, hogy feloldom egyszer, és kihúzom, bedugom újból, hanem pirossal jelzi a lakatot, ilyenkor újból fel kell oldani, ha újból feloldom, akkor újból tudom használni, látható, világít meg minden, csak éppenséggel piros, és ha itt nézem a képernyőt, akkor bizony-bizony az eszköz nem jelentkezik. Ellenben ha kihúzom, újból fel fogom oldatni vele, tehát megnyomom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, kulcsocska, zöld, bedugom a laptopba, és meg fog jelenni ismételten nálam. Itt meg is jelent a crosshair, és újból látom a tartalmát. Oké? Okay? Tehát ez így működik. Na most az ilyen hardveres pendrive-oknak vannak még további lehetőségei. Az egyik dolog, hogy ez egy sima felhasználói PIN-kód, amit föl lehet venni. Föl lehet venni egy rendszergazdai PIN-kódot is, mindjárt meglátjuk, hogy miért. Mi történik ugyanis akkor, hogyha elfelejtjük ezt a felhasználói PIN-kódot? Hogyha elfelejtjük a felhasználói PIN-kódot, akkor a rendszergazdai PIN-kóddal még ki tudjuk ütni, ellenben, hogyha nem tudjuk a rendszergazdai PIN-kódot, hogy nem hoztunk létre egy ilyet, akkor csak a felhasználói PIN-kódot tudjuk használni. Azt egyébként nagyon egyszerű létrehozni, az első, tehát üresen kapjuk, ahogy mondtam, amikor üresen kapjuk, annyi az eltérés, úgy kell létrehozni az új jelszót, hogy kétszer nyomjuk meg a kulcsot, beírjuk a jelszót, amit akarunk, megnyomjuk megint a kulcsot kétszer, akkor még egyszer be kell inni ugyanazt a jelszót, hogy ugye ne roncsuk el, majd még egyszer-kétszer megnyomjuk a kulcsot, és akkor az a jelszó el van mentve. Tehát igazániból az a különbség, hogy az új jelszó megadásánál kétszer megnyomod az elején, beírod, kétszer megnyomod újból, beírod még egyszer, majd megint kétszer megnyomod, de ez le van írva a füzetkéjébe, így lehet létrehozni az új jelszót, mert abból, ahogy mondtam, üres. Most van az érdekesség. Tehát elfelejtetted a PIN-kódot, és nincsen meg a rendszergazdai PIN-kód. Vagy fogták és ellopták a pendrive-ot, vagy elvesztette, te vagy az a rendőr, aki elhagyta. Oda kerül az idegenhez a PIN-kód, és itt a weboldalról kell puskáznom, mert ott le van írva egy részletesebb, tehát egy ennél sokkal nagyobb manuálja le van ennek a pendrive-nak írva. Elmondom, mi fog történni. Ha ötször megpróbálod a pendrive-ot kinyitni helytelen PIN-kóddal, akkor 2 percre le fogja zárni, tehát 2 percig nem tudsz beírkálni semmit, talán a piros lámpa fog folyamatosan igen villogni, ahogy olvasom. 2 perc után újra próbálkozhatsz, 2 perc után ismét 5-ször lehet megpróbálni beírni a PIN-kódot, ha nem sikerül, akkor 12 órára zárolja a pendrive-ot, 12 óráig nem lehet próbálkozni. Utána a 12 óra elteltével megint van 5 próbálkozási lehetőséged, ha nem sikerült, 2 percre megint zárom, és utána van az utolsó 5 próbálkozási lehetőséged, tehát összesen 20 próbálkozási lehetőséged van, ha akkor sem sikerült feloldani a pendrive-ot, akkor a lehető legjobb dolog történik ezzel a pendrive-val, ami történhet, minden adat törlődik róla. És talán ez valakinek rosszul esik, de az elején elmondtam, pendrive-on olyan adatot hordozunk, ami megvan máshol, ugye?
legalább 2-3 példányban, hogy illik, ahogy én szeretem, de megvan máshol. Tehát a lehető legjobb dolog tud tűnni egy történni egy pendrive-val, hiszen hogyha ezt cégen belül felejtették el, na, gatya-fatya, semmi nem számít, újra töltjük, áttöltjük rá az adatokat, egy új PIN kódot létrehozunk. Ha viszont elhagytuk, elvesztettük, ellopták, akkor a lehető legjobb dolog történhet az, hogy elvesznek róla az adatok, törli a pendrive, nem visszaállítható. Úgyhogy, ha például egy ilyennyi lett volna a rendőrségnek, akkor most nem beszélnénk adatvédelmi bírságról, és nem kellett volna 5 milliót kiköhögni az adófizetőknek. Csillagos égig vannak ezeknek az árai. Ezt a konkrét 16 gigás példányt, ezt 17 ezer forint bruttóért vásároltam. Aminek jóval nagyobb billentyűzete van és kényelmesebb, az talán kapacitásban is nagyobb volt, de az 32 ezer forint volt. Nekem bőségesen elég ez a 16 gigás, nincsen ennél többre szükségem. 50%-ban azért vettem, hogy ebben a videóban bemutassam, edukatív jelleggel, 50%-ban pedig azért, hogy a saját céges adatokat tartsam rajta. Nekem javarész ez a laptopon is rajta van, tehát nem létszükséglet nekem a pendrive, és a laptop természetesen titkosított. Nem örülnék, ha ellopnák, de adat nem szivárogna ki belőle. Jó, tehát ennyi volt a mai műsor. Mindenkinek sikeres adathordozást, ügyeljetek a biztonságra, vigyázzatok a személyes adatokra, és minél kevesebb adatvédelmi ellenőrzést kívánok mindenkinek. További szépet!